A Komáromi Turinform iroda az év minden hónapjában tematikus sétát szervez városunkban, mely mindig egy jeles naphoz, ünnephez, érdekességhez kapcsolódik. Ez a májusi tematikus sétánk a madarak és fák napjához kapcsolódik, aminek az érdekessége az, hogy ez nem egy klasszikus városvezetés, hanem döntő részében a város természeti és egy picit történelmi értékeire épít. Ezért is kértük fel Juhász Mártont, a városunk főkertészét, hogy ő legyen ma az, aki körbeviszi ezt a csoportot. A séták mindig az Igmándi út 2. szám alatti Turinform iroda elől indulnak. Az elmúlt szombaton, május 14-én sem volt ez másképp. A komáromi, valamint a környékbeli érdeklődők délelőtt 10 órakor indultak felfedezni a város természeti értékeit. Kit szoktunk adni egy kisebb ajándékot a hozzánk érkezőknek, csak hogy egy kis emlék maradjon a városunkból, Komáromból. Most ugye a Jókai Ligetnél vagyunk, ezt követően fogják érinteni a túrában a Szabadságteret, a Méntelepet, ugye, ami most ugye a Brigéció öröksége látogató központ területe, és a végén pedig a Rüdiger tónál fog zárulni maga a séta, de előtte még a Kecskés László emlékháznak az udvarába is belépnek, és ott is egy kis ismertetőt kapnak a hozzánk érkezők, és az abszolút érdekessége a mai túránknak, hogy a végén a hozzánk érkezőkkel együtt közösen elültetünk egy fát, egy kis emlékplakettel, és akkor ott van lehetőség fotózkodni, és ehhez mindenki, aki jött hozzánk, kap egy kis oklevelet még a kis komáromos kitűzője mellé. A következő tematikus séta júniusban az Erődök Bicón lesz, melynek során a résztvevők kerékpárral járják körbe a komáromi erődrendszert. A szabadidős programra jelentkezni online módon az iránykomárom.hu internetes felületen lehet, személyesen pedig a Turinform irodában van lehetőség.